Számos előnnyel jár az engedélyezett gazdálkodói státusz, azaz az AEO engedély megszerzése, melyet a kereskedelmi láncban résztvevő vállalkozások igényelhetnek. Az AEO státusszal rendelkező cégek számára az export és import tevékenység lényegesen kevesebb adminisztrációval jár, ráadásul a vámeljárás során is kedvezményekben részesülhetnek. A teljes kereskedelmi sorban résztvevő gazdálkodók a gyártótól elkezdve az exportőrön, importőrön át a szállítmányozóig, fuvarozóig, ők részesei lehetnek ennek az engedélyezett gazdálkodói státusznak. Az importtal, illetve vámtevékenységgel foglalkozó cégeknek kifejezetten hasznos lehet az AEO engedély. Azok az importőrök, akik rendelkeznek AEO engedéllyel, ők az importjukat úgy bonyolíthatják le, hogy az import áfát a vámkezelés pillanatában vagy azt követően nem fizetik meg, hanem önadózói módon arról bevallást készítenek, és ezt levonásba is helyezhetik. Az úgynevezett vámszolgáltatók, logisztikai szolgáltatók szintén amennyiben rendelkeznek ilyen AEO tanúsítványokkal, az úgynevezett vámjogi egyszerűsítésekre tulajdonképpen szinte alanyi jogon tesznek szert. A szállítmányozó cégek is számos előnyt élvezhetnek, ha kiváltják az engedélyezett gazdálkodói státuszt. Egyszerűbbé válik többek között a közúti árufuvarozással kapcsolatos ügyintézés is. Az úgynevezett vámjogi egyszerűsítések azok, amelyek hozzátapadnak az AEO státuszhoz. A másik ilyen, hogy a jövedékigazgatásnál a biztosítékmértékek vonatkozásában lehet kézzelfogható előnyökre számolni, és az EKR vonatkozásában szintén az utolsó módosításnál egyfajta egyszerűsített módon járhatnak el. Az AEO státuszt a vámeljárások egyszerűsítésére és különféle biztonsági könnyítésekre is lehet igényelni kérvény formájában a NAV illetékes hivatalaiban. Fontos, hogy a hatóság betekintést nyerhessen az érintett vállalkozás kereskedelmi és szállítmányozási rendszerébe. Ha benyújtotta ezt az engedélyt, akkor a vámhatóság ezt elbírálja, és ha megkapta az engedélyt, akkor ugye attól függően, hogy vámi jellegű kedvezményekre jogosult vagy biztonságra, még különféle feltételek vannak, ilyen például a vámnál, hogy igazolni kell neki, hogy van olyan munkatársa, aki megfelelő szakképesítéssel rendelkezik. Az engedély megszerzését követően a státusz fenntartása is több szabályhoz kötött. Évente úgynevezett önértékelést kell végezni, amely azt jelenti, hogy egy AEO tanúsítvánnyal rendelkező gazdálkodónak folyamatosan szinten kell tartania akár a szolgáltatást, azt a biztonságot, azt a vámmal kapcsolatos kötelezettségek kezelését, amelyek lehetővé teszik, hogy ő továbbra is AEO státuszú maradjon. Ez a családi kisvállalkozás vámügyintézéssel foglalkozik, az AEO tanúsítványt 2011 óta használja a cég. Aki kapcsolatba kerül valamilyen szinten a vámhatósággal, nekik igyekszünk komplett szolgáltatást nyújtani, és igazából azt kell, hogy mondjam, hogy ez az engedély versenyképessé tette, segített a vállalkozásunk versenyképesebbé tételében. Az engedélyezett gazdálkodói státusz előnyeit a cég ügyfelei is bizonyos mértékben igénybe vehetik. Az AEO engedély által nyújtott előnyöket tovább tudjuk adni a megbízóinknak. Ezzel természetesen nem csak jogok, kötelezettségek is járnak, amelyek ránk nézve előírják, hogy megfelelő körültekintéssel, a partnerek ellenőrzésével, megbízhatóságával ezt a szolgáltatást olyan partnereknek nyújtjuk, akik szintén megfelelnek ezeknek az előírásoknak. A jövőben tovább fokozódik a kereskedelmi láncok ellenőrzése, a szállítmányozás biztonságának növelése. Az érintett vállalkozásoknak érdemes AEO tanúsítványt igényelniük, a státuszhoz kapcsolódó kedvezmények köre ugyanis folyamatosan bővül.